Minden ló a startgépben, és start elindult a 84. Magyar Derbi 2400 méteres távon, és egyelőre remekül együtt az egész társaság. Az indítás után Tóba Járó és Laila Molinari színeit látom elő, nagyon gyorsan kezd kívül Kovácsikkal Early Gray, amikor 2200 méter van még hátra az idei derbiből, és nagyon remekül együtt az egész mezőny. Ott az élen változatlanul nagyon jól jön még mindig Tóba Járó, mellette pedig Malibu és Tóba Járó, illetve Limbak hármasra az élen. Limbak Kerekes Károlyal megy, amikor 2000 méter van hátra a derbiből. Malibu továbbra is a frontban, Malibu mellett belül Szultán és Malibu, valamint Limbak hármasra az élen, kívül jól jön még mindig fogva Tóba Járó, majd Laila Molinari, és magamból a további során a mezőny végén Tarba Gataj már most eléggé le van szakadva. Amikor a kanyar közepén vannak a lovak, az élen változatlanul Malibu, Gömöri Sándorral könnyedén fogva galopozik, mellett ott van azonban Limbak, mögötte jön írástudó jó pozícióban, illetve Szultán jön jó pozícióban, ott van Tóba Járó, és ott van Laila Molinari, mikor kijöttek a lovak a kanyarból. 1400 méter van még hátra az idei derbiből, Malibu továbbra is biztosan vezet Gömörivel, egy hosszal mögötte azonban ott van Limbak Kerekes Károlyal, majd Tóba Járó és Magambó és Szultán a további sorrend. Jó pozícióban még mindig Laila Molinari, illetve továbbra is jól tartja magát Nápoly, tehát ebből még bármi lehet. Lauda, Stanislav Georgia tovább csak úgy, mint legutóbb várakozó pozícióban a mezőny végén. Kovács Bonjour Bakusszal is még mindig vár, amikor már csak 1100 méter van hátra a derbiből. Malibu még mindig az első, borzasztóan tömör az élmezőny. Malibu vezet, Tóba Járó kezd visszaesni, kívül könnyedén zárkózik, meglepetésre Ave Maria, Malibu és Ave Maria, és most nézem, hogy jön följebb, nagyon nagy lendülettel Mehrab, Varga Zoltánnal. Mehrab borzasztóan erősnek tűnik, amikor már csak mindegy jó 1000 méter van hátra a derbiből, és Ave Maria vezet Mehrab előtt, és visszaesik Malibuval valami történt, úgy tűnik, mintha fel kellene tartani. Az utolsó 700 méteren belül vannak a lovak, és Ave Maria, Mészáros Zsolt megpróbálja ellovagolni. Ave Maria az első, mögött ott van Mehrab, aztán Star Fury a további sorrend, mögöttük látom a favoritot, Thunder Roomot, amikor lassan bejönnek a lovak a Cirénesbe. 500-zal a vég előtt megszökött néhány ló az élmezőnyben, ott van Ave Maria jó pozícióban, illetve most már Star Fury. Mehrab visszaesett, a 400-as táblához érnek a lovak, micsoda verseny az idei derbiben. Star Fury átvette Smidával a vezetés, Star Fury vezet, mögötte ott jön azonban Thunder Room, zárkózik Magambó, Ave Maria jelenleg a 4. helyen, a Szlovénló Petriot nem fog győzni, nagyon messziről zárkózik Outlaw, amikor a támaszlapon belül vannak a lovak, és Thunder Room Linekkel átvette most már a vezetést, és Thunder Room favorit győzelem a derbiben, Thunder Room és Linek, vagy Star Fury és Thunder Room nyeri Linekkel a derbit. Thunder Room az első, második Star Fury, harmadik lesz Magambó, negyedik Outlaw, ötödik Bonjour Bakusz, és úgy tűnik, hogy hatodik a szlovén vendég. Nincsenek nagy csodák a lóverseny.